Negyedik fő. Na, ez az E. Most nem baszok itt mindenkit, aki ide jön. Na, basszus csak. Itt azt kell csinálni, hogy el kell venni mástól azt a kettőt. De azt hogy csináljak meg, ha meg ez a buzi ott van, és őrzi a bejáratot. Ki kell öcsázni. Na mindegy, lássuk a mennyit. Ezek már tovább is jutnak. Nézzük ezt a buzit. Megveri mindet az a buzit. És elvették tőlük, úgyhogy ki is esett. Úgyhogy ennyi volt ez a buzi. Ez nem nyugodó volt. Milyen buzi. Már csak ez a csapat maradt, te. Ahol ott van ez a buzilány. De menjél fel oda, te buzilány, mert ha nem döntök. Jó van. De most figyelj, nehogy elbaszod itt a dolgokat, buziborító. Mert ha elbaszod, nem baszhatol meg. Jó van, te geci szájú. Amúgy se basználok meg, én ezeket hittem ma. Vigyázzatok, megnéz 20 centivel a faszom most már. Ennyit vagytok köcsögök. Geci! Nekem meg 100 centivel nőtt meg. A gecibe! Anyám! Kirakta be a zenét. Faszom! No! Megbaszta a kettő! Rögtön a kettő! Ez ennek a gyereknek a getnie! Kíváncsi vagy, honnan jön? Darázza! És itt villáma is vannak neki! Ez burvés! Kapcsolat, de jó van! Kapcsolat! Azonnal mi nyertünk, gátszor! Hú, bazd meg! Mi nyertünk, igaz-e? Mare! Zene jött, ahogy én basztam. Neked mindig az ilyen, Mare? Szok ki a faszom. Hát, itt a buzi! Kulcsoljál, mert oda megyek szétbaszom a fejét. Jó, van csak vacsopó, ne fog basszak mindjárt. És kajak buzi. Te buzi! Na, ez már Narutónak a fia lesz. Amúgy már biztos. Ez eredeti buzi. Úgyhogy ezzel felírom, hogy ki a buzi, ki nem, addig segíthet el a buzi. Igen, úgy tűnik, hogy baszott. Szemmel láthatóan. Láttam. Akkor jó. Figyelj tovább. Oké. Én nyertem. Azt csapja bele. Nem. Hogy az áll ki a belede. Nem akarsz meg baszni engemet? Mare. Azért, mert én egy buzilány vagyok, hogy a röpüljük jobban. Hát azt Mare. Azt a Mare. Neked buzis szemed van. Buzisabb, mint a apádé. Figyelj, szophatlak. Geszi. Hát de most komolyan Mare, olyan buzisabb feje van, mint a apjának, Geszi. Tudod, hogy nem kell senkinek, csak a buziknak, Mare. Faszomot a számot. Kiskór. Már unom. Oda-vissza játszálok. Mondom meg. Gyere bár! Mare, mit csinálsz? Ne tegyed magadat. Tudtam, hogy mit csinálsz. Bastyán, igaz-e? Mare, mi van?
A fiad nagyon kemény csávó. Azt mondják, nagyon buzi. Na hát azt akkor mi van? Hát, majd találkozunk. Azért jöttél ide, hogy ezt elmondd, hogy majd találkozunk? Hát ez fontos, te buzi. Nem akarsz basni. Marad. Egyébként a én fiam megbassza a te fiadat. Úgyhogy... megbassza meg a fal. Ez ugye... Na, ez az a hely, amit mondtál. Igen, úgy tűnik nagyon erős. Attól félek, hogy megállíthatatlan. Megyek innen, mert büdös van. Remélem nem engem ér el, te faszapó. Nem, de amúgy megtanítom a fiadat. Értem. Azt hittem, hogy apád tanít. Nem. Akkor jó van. Rád bízom a fiamat. Tanítsd, hogy ne legyen buzi. Jó van. Te sem voltál soha buzi. Úgyhogy ez akar lenni. Jó van. Menjél már! Menjél. Na, stoppol. Aztán... De majd este jövök, jó vagy? Még hova mész? Sehova? Aludni. De előbb kivelem, jó van? Éhes se vagyok, most tettem. Így, fast. Másod. Belépni tilak, mert zsibizek. De jó volt. Kivertem a csikamarúra. Na mindegy. Már fáj a fejem. Ez mi ez? Jól csináltam, vagy rosszat. Ki az? Bemehetek? Bezár. Gyere, akkor menj. Én vagy? Ja. Apró! Ja, hallják. Hallottam híredet. Azt hallottam, hogy megbasztad azt a srácot. Igazam van? Igen. Értem. Én amúgy mondani akarok valamit. Mit? Fú. Ha semmit, akkor elmennék, se buzi, mert csak látsz, mint a faszon. Hogy beszélsz apáddal, te. Jól csináltad azt, hogy megbasztad. Na most később találkozunk. Csak ezért jöttél, hogy ezt elmondd, hogy jól csináltam. Hát ez fontos, te buzi. Azt mondta a sikamar. De amúgy én nem vagyok buzi. Neked se kéne annak lenni, fiam. Még egy dolog. Mi az? Bazd meg a sikadáit. Jó vagy? Jó van! Te kész buzi. Ugye olyan belebaszok-e egyszer, hogy elájulsz, mint a faszom a szádba. Na cső. Te faszapó. Mikor az ajtó, mindegy a kocsorában. Ez a buzi ebben nem megy ide, járkál. Figyelj engemet. Szabd ki a faszom, de most bezárom-e? Jaj. Kezdődik a második menet. Akik bejuttak, azok buzik maradnak.